Sziasztok, én Anna vagyok, és most is egy videót fogok nektek csinálni, ami a telefonon lévő alkalmazásokat fogom nektek bemutatni. A telefonom márkája Huawei P8. Igen, és hát akkor kezdjük is. Akkor innen kezdem. Van egy FM rádióm, ami arról szól, hogy tudsz rajta zenéket hallgatni, ilyenek. Van egy tükröm, igen, és ez egy ilyen, nem tudom, hogy ez felhasználó szerződés, valami színeszközök. Akkor ez a fő oldalam, ami Google Plus, HiCode, ezek ilyen keresők. Van Drive-ok és Play játékok, Play áruház, beállítások, kamera, Play újság, itt vannak a hívások és az üzenetek. Akkor van galériám, zeném, videóm, e-mailom, telefonkezelőm, jegyzettömböm, témák, naptár, óra, fájlok, Google, Retrika, felvevő, Snapchat és Instagram. Most ott tudni kell, hogy frissítettem az egész telefont, úgyhogy az Instagramnak is már az új jele van. Akkor van YouTube-om, Chrome-om és Skype-om. Facebookom, térképem, Gmailom, Play filmek, fotók, Messenger, játékok, Pixworld, Play zene, Play könyvek, biztonsági mentés, időjárás, számológép, letöltések, színeszközök, zseblámpa és még egy játék, a Subway Surf. Van ugye videózáshoz bűvő videóm, szerkesztésnek és stúdióm. Blocky Highway. Lilinél láthattátok ezt a játékot, ezt az autós játékot. Fel van YouTube-on az egyik videóm. Akkor igen, ha rálépek erre a gombra, itt vannak a cuccok. Itt van ilyen szerkesztésben, ha bemegyek, akkor több minden van ott fenn. Van időjárás, akkor zenék, fényképek. Hát igen, és akkor ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és írjatok még ilyen, mit csináljak videóban, és hát köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!